Ami nagy változás, és ilyen plusz, az, hogy... Most! Csőzetek egyrébe. Sziasztok! Bepattanunk. Ezt azért megmutatom. Van fantázia újpesti névadó marketingeseknél. Most is azt csinálom, mint előtte, hogy zenélek, Igen. hogy vannak koncertek, meg turnék. Hófehérke, söröző, és hegyelek meg. Ez mondjuk aranyos. Úgy volt, hogy megvárjuk, amíg megállunk egy benzinkúton, de nem bírtuk ki, mert folyamatosan beszélgettünk, és mondtam Attinak, hogy inkább ne szóljunk egy szót sem, mert még egyszer akkor ugyanazokat a dolgokat kell elmondania, mert hogy aki nem látta volna az előző videóban, Attival elmentünk Debrecenbe hangszereket válogatni, és hát itt az úton azért nem tudtuk kihagyni itt ebbe a szűk 3 órába, hogy ne beszélgessünk nem csak a hangszerekről, hanem úgy az életedről általában, és ez a videó lesz. Nem szeretem én ezt így interjúnak hívni, mert tényleg, hogyha nem forogna a kamera, is ugyanezeket dumálgatnánk nagy valószínűséggel. Hát igen, pont ezt, amit elmondtál, hogy ezért kezdtük el már hamarabb fölvenni, hogy ne legyen az, hogy ugyanarról kell kétszer beszélni. Arra nem érünk rá. Van pár kérdésem, de igazából jó lenne, hogyha te is irányítanád a beszélgetést. De nem magamtól kell kérdezni. Nem, azért. Szóval az első, amire gondoltam az, hogy nem tudom, hogy amikor megcsörrent először a telefonot, hogy tök jó lenne, hogyha részt vennél ebbe a tavalyi évbe, és a sok gitáros közül te lennél az egyik, amikor ez először megtörtént, akkor hány százalékot adtál arra, hogy te leszel a végleges? Milyen otcod volt magadra? Hát figyelj, először is nem csörgött a telefon, hanem egy SMS-t kaptam. Éppen amúgy egy Satyricon koncertre utaztam ki, így a reptér fele menet voltam, megálltam egy Lidibe kajáért, és akkor írt Tomi, hogy ennyit, hogy ez még a számod? Írt Tomisak. És akkor már tudtam, hogy na, valami van, valami készül, mert ugye hát addigra kiderült, hogy Sidi már nem lesz. És ez azóta már párszor elhangzott, de annak idején, 12-13 évvel ezelőtt már felmerült az én nevem, hogy bekerüljek. Oké. Ja. Csak akkor Tomi ezt jól is gondolta, meg jól is érezte, hogy bennem akkor még, tehát hogy amíg patron volt a seggemben, és még úgy menni akartam így a világban. Közben egyébként vicces, már beszéltük, hogy majd megállunk egy benzinkútnál, és akkor meg is állunk. És akkor meg is állunk. Oké, hát akkor innen folyt, jó? Ekkora egy rockstar gitártokja, illetőleg saját tej van a kávéhoz. Hát itt gyerekek azért nem. Mandula, rizs, ital. És mindig azt hiszem valamiért, hogy a rockstarok az amerikai, sötétített üvegű, legalább V8-as autóval járogatnak. Nem. Hol látsz te itt rockstar? Jó, menjünk egy kávéért, aztán beszélgessünk. Hol is hagytuk abba? Hogy hány százalékot adtál magadnak? Igen, amikor... tehát hogy nem hívott Tomi, hanem bejelentkezett a maga kis ilyen lényegre törő stílusával, amit imádok. És hogy annak idején egy 12-13 éve volt már arról szó, hogy rám is gondoltak. És igazából úgy nézett ki a dolog, hogy ezt én hívtam föl őket, mert mástól jutott vissza az info. Tomit, hogy hallom, mert mi ismertük egymást. Hogy hallom, hogy felmerült a nevem. És akkor még ugye tartott a Leander Rising is, minden. Igen. És utóbb kiderült, hogy egyrészt azért is hívott, mert már volt róla szó, hogy egy korábbi bulin így kisegíteni. Oké. De aztán tulajdonképpen egy ilyen utólag jöttem rá, hogy egy ilyen teszten is átestem. A Szimpla kertben találkoztunk, úgyhogy Laci, meg Tomi, meg én. És akkor Laci volt a csöndes józsaró, Tomi meg így magyarázta nekem az első pillanatok kezdve, hogy neked ez csak egy ugródeszka, téged ez nem érdekel, neked külföldön kell zenélni. De ez még a régen? Ez még régen, ez még régen, és akkor így hát jó, oké. És akkor évekkel később esett le, hogy ez egy teszt volt, hogyha azt mondtam volna, hogy de hát nem, ezt akarom, akkor lehet, hogy másképp alakul. De egyébként igaza volt, mert akkor még volt bennem egy lendület, már az most is van. Na ez az. Az most is van,
csak most már ugye árnyaltabban látom a dolgokat, és már az a nagyon sok utazás, meg ez az állandó bizonytalanság, amivel ez jár, az már nagyon sokat vett el. Na de akkor nem válaszoltál. Adott is, de hány százalékot adtál magadnak az első, akkor az SMS után? Igen. Úgy adtam elég sokat, hogy valójában még én is, nekem az volt az alapattitűdöm, és ezt még talán nekik nem is mondtam, nem beszéltünk erről, hogy én oda szeretnék eljutni, hogy a végén én dönthessem el, hogy szeretném ezt csinálni, vagy sem. De legelőször még nem erről volt szó, és az ő elmondásuk alapján ők nem is így hívtak fel, hanem hogy, mint a Bodor Mátit, hogy szerettek volna így együtt dolgozni, így megnézni ezt a nyarat, meg így a lemez. Egyébként elsősorban, hogy azt csináljuk meg így az én részvételemmel is, és aztán ez náluk később jelent meg lehetőségként. Bennem akkor már az első pillanatban így ez így felmerült, hogy én ennek így örülnék. Igen, szívesen lenne a része. Igen. Ja. És tehát én úgy álltam neki ennek az egésznek, hogy ennek megfelelően így néztem, hogy hol tudnám meg, hogyan tudnám elképzelni ebben magamat, hogy milyen a közös munka. Igen. És aztán a stúdióban volt egy olyan nagy, nem az, hogy váratlan, de egy olyan pozitív élmény sor, ami nagyon meggyőző volt. Tehát az, hogy a kreatív folyamatokban így be tudtam vonódni, és hogy őket is láttam, hogy hogyan dolgoznak együtt, meg hogy milyen ötleteket tudnak adni, meg hogyan adnak teret másnak is, az baromira szimpatikus volt. Úgyhogy ott váltam egy kicsit még így élesebbé így erre a dologra. És igazából nem tudom, hogy mikor, így menet közben azért sok mindenről beszélgettünk, akkor én is meséltem magamról, hogy engem azért ez a külföldi dolog már így annyira nem érdekel, hogy nem minden áron ezt szeretném csinálni, hogy vágyom egyfajta ilyen struktúrára, rendszerre, biztonságra, meg valami állandó dologra. És hát nem tetted alacsonyra a létszedet, ez az állandó dolgot, tudod, valaki elmegy, nem tudom. Hát jó, hát azért végül csinálom most már 20x éve, szóval jó, hogy van egy ilyen kontinuitása az életemnek ebben a részében is. Szóval én így leírva, meg így hirtelen, tudom, hogy ilyen nagy ugrásoknak tűnnek ezek, meg vannak nagy ugrások, de hogy azért van ebben egy folytonosság is. Még mindig nem válaszolta, hogy hány százalék, de mindegy, mert ez... Jó. Én eléggé sokat adtam. Tehát, hogy én onnantól kezdve, hogy így már feléjük is jeleztem, hogy így érdekel is a dolog, én azért úgy bíztam magamban, meg éreztem azt is, hogy ez jól működik, tudtam, tehát a stúdióban is nagyon jól működött, szóval, hogy de van bennem egy egészséges nyugalom, meg önbizalom is mindezzel kapcsolatban, szóval... Tehát akkor hihető volt neked ez az egész, hogy te bele fogsz kerülni, nem az volt, hogy Jézusom, hova kerültem, úgyse lesz ebből semmi az esélytelenek nyugalmával, hanem volt a fejedben egy koncepció, és akkor az végül úgy sikerült. Én abszolút így figyelni akartam őket is, megismerni, meg az egész közte, vagy mi a körbevevő dolog. A környezeted. Igen. Segítek. Köszönöm. Szóval, hogy de emellett meg volt bennem egy nagy nyugalom, nem az esélytelenek nyugalmával, hanem egy olyan fajta nyugalommal, ami ilyen tapasztalatból is eredett. Mert nagyon sokszor voltam, vagy többször voltam olyan szituba, hogy ilyen majdnem megtörtént valami nagy áttörések előtt, és emiatt már ez nem volt ilyen folytogató, meg nyomasztó izgalom, meg érzés, mert már többször tapasztaltam olyat, hogy valami így összejön, valami nem jön össze, tehát hogy én megtettem mindent, és ennyi, innentől kezdve, meg nem csak rajtam múlott már a dolog. Hát nem tudom, amennyi így a nyilvánosságra, vagy lehet, hogy ez már inkább így a szakmába kikerül, de mondjuk az a szűkebb mag, akiből végeredményben lehetett választani, azért ők mind esélyesek lehettek volna igazából, akár a Peta, vagy akár a Nagy Máté, vagy akár a Takács Vilkó. Szerinted mi volt az utolsó érv, amikor melletted, vagy nem az utolsó, miért nem ők, és miért te? Hát ez egy nagyon összetett döntési folyamat, és ami egyébként nekem megnyugtató volt benne, meg nagyon tetszett, az az, hogy nem csak érzelmi alapon ilyen túl csordulással, nem feltétlenül stabil módon döntöttek, hanem itt nagyon racionális, felnőttes beszélgetések során jutottunk el oda, hogy látjuk a közös jövőt, meg a munkát együtt.
Szerintem, de nem tudok az ő fejükkel így pontosan nyilatkozni, de én azt érzem, hogy ez egy elég egyértelmű döntés volt, de nyilván, hogyha én nemet mondok, vagy másképp alakul, akkor lett volna B-terv, meg Tamás mondott ért is, hogy B, C, meg D is, tehát hogy megoldották. Igen, valaminek történnie kellett volna, persze, akkor is a csapda az megy tovább. Nyilván. Persze, megoldották volna, ez egészen biztos, de nem tudom, hogy akkor ki lett volna, hogyha nem én, szóval erre nem fogok tudni válaszolni. Oké, nem is az igazából, csak hogy szerinted mi volt az, ami miattad. Tehát azért olyan gitárosok, meg olyan emberek ők, mindannyian ismerem őket, hogy biztos, hogy valami olyasmi kellett, hogy döntsön. Mindegyik ők le tudta biztos hibátlanul játszani a műsor, biztos, hogy mindegyik ők jó fejű lehet beszélgetni, legalábbis nekem eddig sikerült. Szóval valami miatt mégis te lettél az, de akkor ezt így nincsen egy ilyen konkrét... Konkrét dolgot nem tudok kiemelni. Én amúgy a magam részéről az egyik legerősebb plusznak azt érzem, vagy azt mondanám, hogyha szakmai oldalról közelítjük meg, az az, hogy a dalszerzés és hogy az a fajta közös munka, ami a stúdióban is zajlott, az mindenképp szerintem egy kiemelkedően erős pont volt. Te azért nem pontosan ebből a műfajból jössz, egy kicsit keményebb típusú, stílusú zenéket szoktál volt játszani igazából. És ez megint egy hülye kérdés, de ezek engem érdekelnek, hogy mennyire lesz Attillás a tankcsapda ezek után. Mennyi befolyásod, meg tered van, meg lehetőséged van saját magadat is játszani az egyszerű dalban, most mondtam egy hülyeséget, vagy ott azt kell csinálni, amit kell csinálni, amit a közönség akar hallani, és ahogy megszokta, és ahogy szereti, vagy ahogy a többi zenekartag, mert azért ez hát hogy mondjam, hogy egy művész embernél azért az tud ilyen kognitív diszonanciát okozni, hogyha véletlenül se foghatja úgy abban a fordításban azt az akkordot, amit szeretett, mert úgy kell csinálni, hogy a dal van. Itt is volt egyébként szerintem alapból egy passzolás, szóval, hogy ahogyan én megközelítettem a dolgot, az nekik is láthatóan így tetszett, de egyébként hozzáteszem, az első pillanattól kezdve ők határozottan azt forszírozták, hogy csináljam azt, ami én vagyok. Ők rám kíváncsiak. Ők azért hívtak engem, mert azt szeretik, hogy én csinálom a dolgokat. Nekem van egy nagyon konkrét elképzelésem, hogy szeretném megvalósítani a dolgokat, amelyik érán én fölnőttem. Nekem a cseresznyés és azon belül is az ilyen 90-es évek vége, 2000-es évek eleje, a Hazajt akartok, Magyarország, mindenki várva. Ez a három nekem volt az ilyen, meg az élni vagy égni. Ezek a 4 akkor. Ez az időszak, amiből én építkezem. Ennek az élő megszólalásai is, amit én így belőttem magamnak, de úgy, hogy közben bele tudom csempészni saját magamat, mondom, tehát ezt ők kérik is, meg szeretnék is, de nekem ez nem okoz ilyen zenei, kognitív diszonanciát, hogy nem Pantera riffeket kell játszanom, mert egyébként hozzáteszem, nem is Pantera riffeket, hanem hogy a tankcsapda riffeket panterásabban játszod, mint amennyire mondjuk azt a közönség megszokta a lemezekről, vagy az élő előadásról. Biztos, hogy ez menet közben így formálódni, alakulni is fog, de én... De akkor nem volt még olyan most a koncertek alatt, amikor te voltál, hogy szólt mondjuk a fejes tömő, hogy Attika azért azt játszhatnád jobban úgy, mint ahogy van. Nem, tehát ha bármi, akkor csak pozitív megerősítések jöttek. Sőt, ezen a téren, tehát hogy a megszólalás, hangszerelés, akármi, már most nagyobb teret kapok, tehát hogy át van rám nem testálva, hanem gyakorlatilag ilyen nagyon organikusan alakult már most ki, hogy ezen a fronton nekem van több lehetőségem, meg több dolgom hozzátenni az egészhez. Úgyhogy ez nem volt egy pillanatig se kérdés, meg hát én azért az elmúlt 10x évben többféle zenekarban játszottam más zenéit, és egyébként hozzáteszem, több olyan zenekar volt, ami nem volt az én zeném, ezzel ellentétben, ami egyébként kimondottam meg nekik, tehát hogy játszani ezeket a dalokat, valami jó érzés, szóval ez dögös zene, meg én már, hát hogy ezt ilyen nagyon felületesen megvizsgálva, és most pont valaki küldött is egy ilyen kérdést, ami érdekes észrevétel volt, ő régóta követte a dolgaimat, és úgy összefűzte, hogy azt látja, hogy
még a Leander Rising-os időben, meg amikor Nevermore-ban játszottam, hogy milyen technikás riffeket játszottam, és ahhoz képest most meg ilyen letisztultabb, ilyen groove központú akármit tolok. Törekszel te is, már régebb óta vagy fiatal. Persze. Hát azért, igen, az a zenében egyre is. régebb óta vagyok fiatal. Igen. És hogy az van, hogy ez valójában egy tudatos döntés volt nálam, hogy én már nem akartam küzdeni a saját témáimmal, mert hogy azért előfordult az, hogy itt igen. molyolás volt, és erre már nincs energiám. Ja. A 7 órás gitárt is meguntam, szóval ennél összetettebb a dolog is. Még akkor is mindig megtaláltam a számomra szórakoztató dolgokat, főleg, hogyha teret kaptam, hogyha nem olyan zenét játszottam, ami feltétlenül az enyém volt. Tehát például a Satyricon az egy nemzetközileg elismert zenekar, de amikor bekerültem, nem ismertem egy dalukat sem. Nem hallgattam sose black metalt. És aztán, hogy megismertem és foglalkoztam vele, ott például semmi szabad tér nem volt. Tehát ott az volt, hogy az énekes konkrétan nézegette az elején az ujjaimat. Az de kellemetlen érzés. Az kellemetlen volt. Itt meg aztán teljes rock and roll van. Tehát már inkább én szoktam szólni, hogy na, ennél ízét, kicsit így foglalkozzunk ezzel meg. De nem, tehát van egy ilyen jófajta ilyen punk attitűd is, ezt így, tehát ők szeretnék is megtartani, és ebben tök jó. Tehát nekem ez sem volt idegen terep, hogy egyedül gitározni egy zenekarban, mert ugye a Pantera Tribute zenekarban már 20 éve egyedül gitározom, és annak is nagyon megvan a varázsa, élvezem. Bizonyos szempontból még jobban is, mert hogyha ketten játszunk egy zenekarba, az nekem nagyobb stressz, hogy így nem úgy szólal meg mondjuk valami egyszerre együtt, és akkor arra főleg az ilyen saját dolgaimnál rá tudtam régen feszülni. Tehát az van viszont, hogy el kell, hogy induljunk, mert közben a hangszerbotba is oda kell, hogy érni, úgyhogy a kocsiból folytatjuk megint. Lesz mit vágnod. Ez megint százalékok. Hány százalékos csávó? Igen. Szeretem a egyértelmű kézzelfogható dolgokat. 100. Hány százalékban változott meg az életed, amióta kiderült ez az egész a nagy nyilvánosság számára, és egyértelműen te lettél a csapdagitárosa? Mennyire fordult föl minden? Olyan választ fogok először adni, nem fog tetszeni. Olyan érzés egy kicsit, hogy semmi nem változott, de közben minden megváltozott. Aha. És mégsem. Szóval, hogy és mielőtt bekapcsoltad a kamerát, nagyon izgő, hogy így tudok nekik mondani, hogy pont azt kezdtem el mondani, hogy ami nagy változás, és ilyen plusz, az, hogy több napi szintű ilyen emberi interakció van, kicsöng a telefon, akármi, tehát én azért Mármint, hogy fel tudnak téged hívni, mert hogy itthon vagy, meg hogy fel is hívnak. Szóval, hogy megismerkedtem egy csomó új emberrel, meg is fogok még ismerkedni új emberekkel, és ez egy ilyen nagyon pozitív kis kimozdítása annak, amiben előtte voltam, mert én azért úgy a saját pályámon mozgok már sok éve. Ja. És tehát, hogy feltűnt ez már, de erre például nem gondoltam, hogy ez egy ilyen plusz lesz még, aminek így örülni is fogok. Szóval ez egy nagy változás. Százalékosan, ja, igen. hogy mondjam, köszönöm. Igen. Hogy, 25, ez a számunkra. Az jó, az többre, nem, kevés. Tehát, hogy 25, a negyede változott meg az életednek, azért annál többre gondoltam én. Még egyébként ez formálódik, ja, hát de alapvetően figyelj, tehát, hogy most lesz az első nyári szezonod, amikor már egyedül csak te, azért lehet, hogy majd egy picit befolyásolja. De mondom, ez az ilyen, tényleg olyan minden megváltozott, de közben semmi, ja. Tehát, mert most tulajdonképpen most is azt csinálom, mint előtte, hogy zenélek, igen. Hogy vannak koncertek, meg turnék, közte, ha itthon vagyok, akkor eljárok edzeni, meg a barátokkal találkozom, csinálom a saját videóimat, tehát azt például ugyanúgy párhuzamosan fut az online dolog, angolul, ez egy ilyen szétválasztott valami. Ami ilyen új újdonság, az például, hogy elkezdtem ilyen merch dolgokat csinálni, ez igen, erről akartam kérdezni, mert jól néz ki ez a póló. Na, szóval ez egy ilyen, egyrészt tök jó lenne egy ilyen valami plusz forrás, mert hogy a zenész lét, hát neked kell mondani, hogy az... Hát nekem nem. Nem kell? Na, sem. Nem egyszerű. Mondjuk, hát én azért nem is tartok ott most már, így meg már aztán még főleg, mint... Most a pénztárcában nyúlkálsz? Nem, ott nem találsz semmit. Nem, de hát azért, hogy mondjam,
én úgy képzelem legalábbis, hogy valaki a tankcsapda gitárosa lesz, akkor egzisztenciálisan azért az, hogy mondjam, nem annyira bizonytalan, mint mondjuk, amikor hónapról hónapra egyik session munkából a másikba kell, vagy hívnak, vagy éppen nem hívnak. Szóval ez a fajta állandóság is azért szerintem sokat változtat az ember életén. Hát tehát hogy 40 éves lettem az idén. Gratulálok. Nekem? Kösz. Akkor már, nem sikerült megölnöm magam. Már lassan 22 éve fiatal vagy, igen. Szóval, hogy tehát igen, ez a fajta bizonytalanság, néha van buli, néha nem, tehát hogy ez szörnyen kimerítő érzelmileg, meg ez a bizonytalanság. Tehát ezt nem kell szerintem nem csak zenészeknek nem bemutatni, mert ezzel azért sokan tudnak menni. Igen. Úgyhogy igen, ez mindenképp persze így bízom benne, hogy majd hoz egy nyugalmat, de hát nincs megállás, szóval, hogy így még tanulom azt, nekem egy fontos dolog az életemben, hogy így megállni, és így láttam az, hogy tulajdonképpen minden nagyon fasza. Mert egyébként, amikor bizonytalanság az sokkal nagyobb volt, mert most is vannak bizonytalanságok bőven, akkor is mindig erre jutottam, hogy ha leültem, és végig gondoltam az életemet, hogy azért nekem baromi jó életem van. Nagyon izgalmas dolgok történnek velem, nagyon színes az életem, alapvetően szerencsésen is látom pozitívan a dolgokat, szóval, hogy így... Hát ez fontos, igen. És hát még egy fontos kérdésem van, aztán tényleg arról is beszélgessünk, amit te gondolsz, vagy kihagytam, vagy nem tudom, vagy nem kérdeztek még eddig, mert nyilván már sok ilyen beszélgetés volt neked, de hogy hogy fogadott a közönség, hogyha egyáltalán lehet ilyet érzékelni onnan a színpadról, amikor játszol egy óriási arénába, és ott van 10 akárhány ezer ember, azért nem biztos, hogy olyan komoly szemkontaktusokat lehet kialakítani, de hogy észlelsz ebből valamit, akár személyesen, vagy akár az online térben szeretnek? Én azt érzem egyébként, hogy így, hogyha százalékosan, mondjuk a 97,5% szerintem örül. Oké, hát igen, ez a legnagyobb százalék szám. De hogy azt a 2,5%-ot, hogyha jól számolom, azt nehéz vagy lehetetlen kielégíteni, és nem is baj. Amit én így az hétköznapokban, az életben tapasztalok, tehát senki nem jött még oda hozzám, hogy leköpjön, hogy fiú, te hülye vagy, mit csinálsz te itt egyáltalán, hanem az ellenkezője, szoktak gratulálni, meg örülnek, hogy de jó, tök fajn, hogy ez de van. Hogy nem csak így kollegális szinten, hanem random emberek. Random emberek de is. Jó, igen. Meg tehát most az arénát említetted, hogy a 10 000 ember meg ide akár, de hogy az azt megelőző 2 koncert volt, az első 2 olyan hivatalos koncert, ahol már mint állandó tag léptem föl. Igen. És ott például, ez mind a kettő, az egyik az Kolozsváron, a másik Marosvásárhelyen volt. Mindkét helyen a közönség magától kezdett el Attilát kántálni. Attila. Szóval, hogy ez egy ilyen, ez elég pozitív. Az jó érzés tud lenni. Aki hív Lukács Laci, mit akar? Jó, addig kikapcsolom. Olyan dolgok hangzottak el, amiből kár kimaradtok, nem viccelődök, szakmai megfejtések, gitársáv, tagsáv, szóval nagyon izgalmas az ez élet. Már ugye kicsit az a rész is, amit említettem, hogy így ahogyan én belefolytam a dolgokba, tehát hogy már így zajlik a közös munka. Itt is ez egy folyamat, ami így rúgja ki magát. Na és akkor a közönségről ott zártuk le, hogy hogy pozitív. Abszolút, tehát hogy ami hozzám eljut, az pozitív. Most az, hogy az interneten, mert tehát, hogy ezt is kérdezted, hogy hozzászás, meg akármi, meg erről is beszéltünk előtte, hogy nem, ezt én eldöntöttem, ez egy tudatos döntés volt, hogy onnantól kezdve, hogy ez a sztori élesedik, nem fogom olvasni a kommenteket. És ez jár veszteséggel is sajnos, mert ugye vannak olyanok, akik mondjuk kérdeznek, meg csak valamit kedvesség akarnak mondani, de leginkább az, hogyha valaki tényleg így kérdezni szeretne, az akkor nehezebben jut el. Tud az utat törni, de jellemzően angolul, nem pedig magyarul. És ennyi, szóval, hogy ezt én tényleg eldöntöttem, hogy ezt szeretném amennyire csak lehet így kizárni az életemből, és az a helyzet, hogy ez egy pozitív hozadék. Tehát, hogy ez másra is kihat. Ez teljesen hülye kérdés, és én sem örülnék neki, hogyha ebben a helyzetben ilyet kérdeznének tőlem, de hát... Akkor nem hülye kérdés, hanem valamilyen. Hát valami, igen. Szóval nem tudom, tehát, hogy
a tankcsapda gitárossának lenni, az nem úgy megy neki az ember, hogy jó, most itt leszek 2 évig, hanem jó Persze. esetben úgy megy neki az ember, hogy amíg tankcsapda van, addig én leszek a gitáros. Abszolút, Tehát, hogy, persze. hogy fogod tudni ezt szerinted te megélni, illetve most, hogy hát mondod azért, hogy csinálod a külföldi YouTube videós tartalmakat, meg már merch-ökön gondolkodsz, meg csináltatod a saját pólódat, tehát Igen. hogy mennyire lesz összeegyeztethető a Vörös Ati brand a tankcsapda branddel? Hosszú távon, szerinted most ebben az autóban, ahogy ülünk, innen mondva. Jó, hát ugye egyfelől ebben is maximálisan szabad kezet, teret kapok, támogatnak, tehát még olyan szinten is, tehát hogy van nekem a Pantera Tribute zenekar, azt ugyanúgy csinálom tovább. Okay. Hogyha még mondjuk esetleg úgy alakul, hogy valami, koncertre elhívnak külföldön is, ráérek éppen, abból sem lesz egyébként szerintem tehát gond, de ilyen... nem is számítok erre, mert nekem ez nem cél. De hogy azért azt állapítsuk meg, vagy szögezzük le, hogy ha tankcsapda buli van, neked ott kell lenni. Olyan persze, nincs, ez nem kérdés, de hogyha van szabadidő, akkor igen. Esetleg... Igen, de tehát az egy ilyen nagyon nagy plusz, és ezt így lehet, hogy nem hangsúlyoztam még, de hogy itt most újra az van, mint már nagyon rég, hogy én itt egy állandó tag vagyok. Hát ez a saját zenekarom is. Szóval, hogy itt nem arról van szó, hogy session zenész vagyok, hanem ez nem a saját... Így van, és azért ez is nagyon-nagyon sok pluszt ad. Hát persze, meg hát sok plusz, meg sok melót is, tehát hogy ugyanannyi melót kell belefektetned, mint a többieknek. Egy session zenész azért, tudod, azt tudja megúszni a dolgokat. Most hát már ott az tisztább, ott nem mosódnak össze a dolgok, de annyival érzelmileg kevésbé is tudsz involválódni. Most amíg volt ez, és akkor majd mindjárt visszatérünk az eredeti kérdésre, de hogy most amíg volt ez a pár hét szünet, mert hogy most ugye azért is megyünk többek között most Debrecenben, mert próbálni fogtok majd a videóforgatás után, mert hogy holnap lesz a Szeghalmi buli, hogy amíg volt ez a pár hét szünet, addig is naponta vagy beszéltél a többiekkel, vagy hívtak, vagy te kerested őket? Tomi elutazott 3 hétre, okay. Úgyhogy volt pár dolog, ami miatt beszéltünk. Aha. Tehát, hogy ugyanúgy, hogyha a zenekarral kapcsolatban valami felmerül, kérdés, akár bármikor lehet hívni. Egyébként ezt így szeretném elmondani, csak egy ilyen kis intermezzo, de nagyon-nagyon ez is egy plusz volt nekem. És ilyet még nem láttam szinte sehol, sőt lehet, hogy sehol, hogy annak ellenére, vagy amellett, hogy 36 éve csinálja Laci ezt a zenekart, Tomi 26. Igen. Egyszer sem láttam olyat, hogy lett volna szólva nekik, hogy figyelj, soundcheck van, vagy próbálunk ma akármi is. Oké, tehát hogy azonnal átkapcsolás is, és mennek is csinálják. Tehát olyan szinten közös ügy, és mindenkinek a saját legfontosabb ügye a zenekar, hogy ilyen kérdések nem is merülnek föl. Szóval elképesztő ilyen összetartó erő ez, és mondom, én ilyet még nem láttam. Igen. Tehát nem véletlen létezik ez a zenekar ilyen régóta. Na mindegy, ez csak ilyen, ez is a plusz, ilyen megélés is. Még annó ugyanígy egy autóban Petával beszélgettem, arról nem készült videó, és kérdeztem, hogy neki milyen élmény, amikor mehet... Tankcsapda? Igen, tankcsapdában játszani, és mondja, hogy hát azért az durva, hogy amikor neki van egy külön ródja, és adja a gitárt, és hát hogy még neki sem volt ilyen élménye. Neked ez a, hogy mondjam, ez a szint, vagy ez a komfort, vagy ez a hát nem is tudom, minek kell ezt hívni, mert én még soha nem is tapasztaltam ilyet, hogy ez új, vagy azért volt már ilyenben részed, és meg kell szokni, vagy nem tudom, nekem kellemetlen, hogyha csak egy ember csak arra figyel, hogy én mit akarok. És itt azért ez a, hogy mondjam, ezen a szinten már nem luxus, de innen, ahol én vagyok, ez luxusnak tűnő dolog, hogy ez nem furra neked, vagy ez teljesen természetes? Először gitártechnikussal 24 éves koromban, amikor a Nevermore-ba bekerültem, dolgoztam. Oké. És akkor is gyorsan el tudtam fogadni, hogy jó, oké, ez így. Én nem szeretek molyolni így a gitárral, húrozni, ezt kimondottan nem szeretem, tehát engem az nem kapcsol ki. Egyáltalán. Úgyhogy én így, tessék be, ha meg akarod csinálni, hajrá, nyugodtan. Én örülök neki. Nyilván egyébként
a legfontosabb dolog az az, hogy a produkció legyen a lehető legjobb. Aha. És tehát ehhez meg hozzátesz az, hogyha a zenésznek arra kell figyelnie, hogy jól játszon. És hogy a fölösleges dolgokkal így mentálisan ne kelljen így plusz energiákat elpazarolni. Azt tudom, hogy ha jól emlékszem, akkor Sidi egy Moer effekten játszott. Igen. Te? Én most még a Houghtonnak az Ampero Stage-ét használom. Stage 2-t? Igen. Aha, az igen. jó cucc. Én nagyon szeretem, tehát hogy már évek óta Aha. megvan. Kicsit ilyen a szükség szülte ezt a döntést, mert annak idején volt egy FM3-om, ami leégett, Okay. és akkor így hirtelen kellett valami, és így nálam maradt is tök jó. Ja. De hogy most lehet, hogy majd itt is lesz egy ilyen újítás, ezt még nem látom pontosan, én szeretném, hogyha több minden lenne automatizálva, Aha. hogy ne legyek annyira odakötve Ja, egy helyre, ja. mert hogy rengeteg hangzást csinálok, meg csináltam, Aha. és én ezeket kimondottan élvezem. De akkor az a hagyományos rockzenekaros 10 láda, 8 erősít, az nincs. Az nincs. Nincs is tervben neked. Én nem bánnám, de hogy azt is elfogadom, hogy ez egy sokkal Hát nyilván, ilyen, igen. sok szempontból egyszerűbb. Igen. Jó, de hogy akkor te is egy multin játszol, és megtalálod Igen. benne magad, és akkor... Abszolút, Okay. tehát itt is teljesen, olyan szinten szabad kéz van, hogy az egész dologba így bele fogok Szóljon jól. nyúlni. Hát igen, szóval ez kicsit így rám is lett bízva, Aha. aminek én egyébként örülök, mert ez is Most a így izgalmas. próbára hoztál 2+1 gitárt, amúgy a koncertekre mennyivel szokol majd járni? Fú, és még mielőtt válaszolsz, hát ezt a kérdést akartam már feltenni, de majd ezt lehet, hogy a másik videóban is fölteszem, sőt, szinte biztos, hogy... Jó, most hirtelen jönnek rám az impulzusok. Neked kell összevágni, igen, nekem. Hogy mondjuk, amikor megtudtad, hogy te lettél a tankcsapda gitárosa, akkor én például azt el tudom képzelni, hogy egy ilyen helyzetben az ember bemegy egy hangszerboltba és megveszi azt a gitárt, amit egyébként már 20 éve szeretett volna, hogy legyen egy nem tudom milyen gitárom, de az igazából az mégiscsak drága, meg nem biztos, hogy szükségem van rá. Volt ilyen? Nem. Tehát nem. Nem a hangszerboltba vezetett az első utad. Nem. A fogalmam sincs, hogy hova vezetett az első utat. Oké. Jó, ennyi, ez csak hirtelen eszembe jutott. Sajnálom, Tehát ugyanazokkal nagyon lelkes voltál, de igen, ez ugyanazokkal a gitárokkal jársz, meg fogsz járni, amikkel eddig jártál, nincsen ilyen újítás. Hát, hogyha lesz, az majd ugye látszódni fog. Azon Persze. gondolkodtam, csak ott tört meg a lendület, hogy én mindig is szerettem azt, hogyha valaki, akit én mondjuk szeretek, és elmegyek a koncertjét megnézni, gitáros, minél több gitárt visz magával, és minél több gitárt mutat meg, mert gitárosként én annak idején szerettem volna ezeket látni. Volt egy ilyen szörnyű emlékem, de amikor először láttam a Nevermore-t, mint még rajongó, mert hogy nekem az a második kedvenc zenekarom volt, totál szürreális, mindegy, és a Diesel klubba, E-klub, a Népligetben van, ami akkor éppen talán Diesel volt, mindegy, ott léptek föl, és a Jeff Loomis kiállt egy gitárral. És én már a második, harmadik számtól vártam, hogy jó, oké, és mikor mutatja meg a másik, ezt a fekete gitárját. És én nem értettem, hogy ez is komoly. De mekkora kibaszás. És én annak idején a Leander Reisinnel is szándékosan volt, hogy 4-5 gitárt vittem, és nem volt rá szükség, de bennem meg volt az, hogy én szeretném ezeket megmutatni, mert hogy aki oda jön és erre kíváncsi, annak ez egy plusz. Aha. Szóval, hogy... Szóval hány? Mennyi az annyi a tankcsapda bulikon? A minimum az a 3, azért meg 2 hangolás van, egy droppos, meg egy sima. Hát akkor igen, és hogy akkor tartalékban mondjuk van egy olyan gitár, ami fix hurlábos, és akkor azt lehet tekergetni. Jó, hát az nem olyan sok, igen. De hogy idővel simán lehet, hogy ez, ha úgy alakul, hogy indokoltnak érzem, és hogy több lesz, hogy többet szeretnék megmutatni. Tehát, hogy ki fogja ez is így rúgni magát. De alapvetően most így első körben ugye a 3 gitár az a minimum, aztán majd meglátjuk. Hogyha egy mondatban kéne összefoglalni, pár szóban. Nehéz. Pár szóban ezt az egész elmúlt egy évet. Hát most már kicsit, vagy egy szóban is össze tudom foglalni. Na. Fasza. Oké, hát ez jó, mondjuk sokat mond. Hál' Istennek. Igen. Figyelj, igazából nekem ennyi lett volna, hogyha... Semmi más nem érdekel? Hát nem tudom, engem az emberi részek érdekeltek, és azok... De ennyi, több nem. Hát
hogy Jó. vagyok, az Ja, jó. fasz. Te hogy vagy? Te hogy vagy, Ati? Amúgy. Te hogy vagy? Hát figyelj, csinálom. De mindegy, nem rólam szól a videó. Az nem olyan fasz. De most az például, tehát hogy az a kérdés, hogy vagy, az arra te tudsz olyan választ adni, ami mondjuk fontos, vagy hogy érdemleges? Igen. Mert hogy más hogy vagy. Ja, azt hittem, hogy maga a kérdés, hogy ez nem. jópofa filozofálgatás, hogy Azt milyen hittem- súlya kell, hogy legyen. vagy Igen, nem. igen. Most ez csak ilyen udvariaskodás. Megismételnéd akkor ennek fényében a kérdés? Hát Te csak úgy, ahogy csak most hogy érdekel. mondtad, hogy érdekel, hogy miért nem érdekel az, hogy vagy, mert hogy csak hogy azért kérdezném meg mégis, hogy vagy, mert hogy máshogy vagy-e. De azzal már nem, amikor azt mondtad, hogy mennyit változott az életed, Igen. én nagyjából abból következtettem, igen. hogy jól vagy. Ja, alapvetően igen. Szóval, hogy nem az ilyen külső dolgok határozzák meg az én is szerintem másoknak sem az életét, hétköznapjait. A biztonság az biztos, hogy idővel ki fogja rúgni magát. De most van egy akkora turbulencia amúgy is, hogy sokkal jobban próbálok arra fókuszálni, hogy legyen ebbe a napi szintű valamennyi nyugalom is, vagy de legalább hetente így megállni néha egy picikét. Szóval, és ez meg is szokott történni. Itt a tavasz, meg a nyár, hát én ettől már önmagában boldog vagyok. Szóval, tényleg, ha kisüt a nap, és jól vagyok lakva, akkor én jól vagyok. Ennyi. Gyerekek, most fura nekem azt mondani, hogy egyébként kövessétek be az Atit, meg a Csapdát. Nem fura, mondjad. Mert hogy több feliratkozód van, mint nekem. A Csapdának meg 1000-szer annyi ember a rajongója. De amúgy, meg hogyha nem tettétek volna, akkor nyilván Attinak a linkjei, meg az összes link, ami fontos, az ott lesz a leírásban. Igen? Azt akkor azért így kihangsúlyoznám, mert ezt így kommunikálgatom, de nem ennyire teljesen egyértelműen. Legyünk egyértelműen. Igen, hogy az nekem nehéz, de megpróbálom, hogy igyekszem nagyon tudatosan szétválasztani azt, hogy ami magyar tartalom, és a tankcsapdás dolgait, tehát hogy azt maximálisan ideértem, meg a saját merch, meg az megy külföldre, látod, nem tudom, hogy ezt így egyszerűen mondani. Nem baj. Szóval, hogy azt most fókuszáltan a TikTokon, ami tiktok.com/Vörös Attila hivatalos, azt hiszem. Ott lesz a leírásban. Igen. Oda fókuszálom ezt, és a Facebookra, de leginkább ez a TikTok dolog, és az Instagram meg a YouTube linkem, ami szintén akkor megtalálható lesz, persze. Az meg továbbra is az angolul kifelé kommunikáló ilyen gear, vagy miért, tehát a dolgoknak tesztelése, meg ilyen minden egyebek, panterás tartalmak, és amiket eddig csináltam. Sok helyzetben kell helytállnod. Igen, egyébként azt a kérdést lehet, nem is fejtettem ki teljesen, hogy ez a dolog, ez párhuzamosan tud futni. Igen. Nyilván nem a tankcsapda rovására, de azzal párhuzamosan. Ugyanúgy, hogy Tominak is vannak saját bizniszei, meg Laci is csinálja a dolgait. Neked ez a bizniszed is. Is, meg ez ilyen szenvedély is. Tehát, hogy szóval, még mindig fura érzés azt mondanom, hogy kövessétek be az Atit, de kövessétek be az Atit, meg persze... Na, attól, hogy kövessétek engem. Igen, mindenki iratkozzon le rólam, és menjen át Ati. Szóval, meg hogy a Csapdánál is ugyanez, és hogy menjetek Csapda koncertre meghallgatni, élőben is Atit, hogy megnézni, hogy tényleg használja mind a 3 gitárt, vagy csalódnotok kell, mert egyel végignyomja az egészet, mint ahogy ő is. Mostanában elő szokott fordulni, egyébként hozzáteszem. Na tessék. Szóval... De figyeljetek, mert izgalmas dolgok fognak történni a zenekar és az én házam táján is. A mi házunk táján. Hát ennél jobb zászlót nem is lehetett volna találni. Köszi szépen, srácok, hogyha megnéztétek ezt a videót, köszi szépen, hogyha lájkoltok, megosztotok, feliratkoztok. Már nem sok kell, nekem se a 30 000-hez képzeld, de már 1800 körül van a hiány, úgyhogy az tök jó lenne gyorsan. De nem mindegy, ez is tök nehéz, imádom megtörni a lendületet. Igen. Szóval, hogy nem mindegy, hogy ki követ be, tehát most mit a tankcsapdán keresztül is, mert most vannak lányok, akik bekövettek, de most most csinálom a gitáros videóimat, azzal tök kedves meg minden, de hogy így... hogyha más szempontból is nem megnézik a videót, akkor jól jártál vele. Igen. Figyelj, de eddig engem kisfiúk meg fiúk követnek. Nyugodtan a tankcsapda szerető lányok is kövessenek. TikTokon. Igen, nem ez lesz a videó. És segítsetek, hogy a TikTokot azt hogyan csináljam, mert még ott keresem a hangomat.
Ez lett volna ez a beszélgetős rész, és utána most megyünk a hangszerboltba, onnan pedig megcsináljuk hosszú videót. De most voltunk már hangszerboltban. Ja, tényleg! Ha nem néztétek meg a hangszerboltos videót, akkor azt is nézzétek meg, kicsit nehéz fejben követni magunkat, Csinálunk egy vágni valót. úton vagyunk és jövögetünk. Csőzetek! Csá!